A radikális Brexit párti Nigel Farage politikai formációja, a Brexit párt vette át a vezetést egy most publikált közvéleménykutatás szerint Nagy-Britanniában. A két nagy, a konzervatívok és a munkáspárt tárgyalásai a kilépésről semmilyen eredményre nem vezettek, ha csak arra nem, hogy az eddig még létező támogatottságukból is folyamatosan veszítettek. A legfrissebb kutatást az Observer tette közzé. Eszerint a Brexit párt 34%-on áll. Az ellenzéki munkáspárt 21%-on, az elmúlt hetekben folyamatosan erősödő liberálisok 12%-on, míg a kormányzó konzervatívok mindössze 11%-on állnak. A brit közszolgálati televízió politikai elemző műsorában Nigel Farage, a Brexit párt elnöke azt mondta, hogy 3 évvel a kilépésről döntő népszavazás után sem tart sehol a folyamat. Az interjúban élesen bírálta a kormányzó konzervatívokat, a parlamentet és neki ment a BBC-nek is. Farage szerint a BBC egyáltalán nem arról beszél, ami az országban van. De szerinte ugyanez igaz a konzervatívokra és a munkáspártiakra is. Szerinte az EP választás napja mindenkinek hatalmas meglepetés fog okozni. Az ellenzéki munkáspárt korábbi miniszterelnöke szerint a támogatóik megharagudtak a Brexittel kapcsolatos, gyakran nem túl egyértelmű stratégiájuk miatt, de legalább megmaradtak pártnak. Tony Blair szerint a választások után kiderül majd, kik maradnak és kik tűnnek el. Szerinte az egyik oldalon ott lesznek a most Brexitet támogató erők, mint Nigel Farage és Boris Johnson, és lesznek majd az anti-Brexit és anti-Farage pártiak. Május 23-án csütörtökön összesen 73 európai parlamenti helyről dönthetnek a brit szavazók.